Bratia, sestry, testvéreim, mnohí sa ma pýtate, koho táto nová politická strana Za národ bude. Nagyon sokan kérdezitek tőlem, hogy kié ez az új párt a nemzetért. Podľa zákonov jedna osoba nemôže vytvoriť politickú stranu. A törvények szerint egy ember nem tud létrehozni egy pártot. Keď sa pozbiera 10 000 podpisov, 10 000 podpisov dobrých ľudí s veľkým srdcom, ha összegyűjtünk 10 000 aláírást a jószívű emberektől, tak na čele strany budem ja a zélen ebbe a pártba én leszek. Ja budem predseda, én leszek az elnök. A druhá vaša otázka, és a második kérdésetek, ami a leggyakrabban van, ktorá je najčastejšie. Prečo vzniká táto strana? Miért hozzuk létre ezt a pártot? Preto, lebo mi túto cestu ukázal Pán Boh. Azért, mert ezt az utat Isten mutatta meg nekem. Chceme šíriť dobro. Mindenfele a jót akarjuk mutatni. Nem azt a sok rosszat, nie to zlo, ktoré sa teraz všade šíri, politike, nem azt a sok rosszat, amit most politikában mindenhol látunk. Keď chceme pomáhať druhým, tak sa musíme všetci spojiť a pomáhať spolu. Ha segíteni akarunk másokon, akkor mindannyiunknak együtt kell segíteni. Ináč sa pomáhať viac nedá. Máshol nem lehet többet segíteni, tak sa pridajte aj vy k nám, úgyhogy csatlakozzatok ti is hozzánk a budeme pomáhať miliónom, ako to chce Pán Boh, és segíteni fogunk milliókon, ahogy Isten akarja ezt tőlünk. Rozdávajme všade dobro a všade pokoj Boží, ktorý prevyšuje všetko chápanie. Mindenhol a jót osszuk, és a békét. Istennek a békéjét, ami örökös. Ten pokoj je večný. Už v viacerých dedinách sa dá pomáhať a podpísať toto tlačivo, ma több faluba alá lehet írni ezt a nyomtatvont. Kontaktujte ma na Facebooku, írjátok nekem Facebookon, és megmondom, hogy hol lehet segíteni, napíšte mi na Facebooku a poviem vám, kde sa dá pomáhať s podpismi. Keď sa pôjdete podpísať, ha fogtok menni aláírni ezt a nyomtatvant, je dôležité, aby ste si zobrali občianske preukazy. Nagyon fontos, hogy vigyétek a személyazonosságitokat. Potrebujeme tam vaše meno, adresu, poštové smerovacie číslo, potrebujeme číslo občianskeho preukazu a tiež váš podpis. Nagyon fontos oda nevetek, címetek, irányítószám, személyazonosságinak a számja és az aláírásotok. Veľmi pekne ďakujeme Dino Park, Nové Zámky, nagyon szépen köszönjük Dino Park, Érsekújvar. Köszönjük Józsi, ďakujeme Jozefovi, pomáha nám tam s podpismi a jeho brat, oni sú majitelia, Józsi és a testvére, ők a tulajdonosok a Dino Parkba, Érsekújvaron, v Nových Zámkov nám pomáhajú s podpismi, takže kto vie, dobrí ľudia, akých tutok jószívű emberek, menjetek a Dino Parkba, choďte do Dino Parku, poďme, rozdávajme radosť po celom Slovensku a pomáhajme miliónom. Gyerünk, osszuk szét ezt a szeretetét egész Szlovákián, és milliókon segítsünk együtt. A meňme ľudí, Ježiš Kristus chce od nás, aby sme menili ľudí, aby sa im otvárali srdcia. Azt akarja tőlünk Jézus Krisztus, hogy változtassuk meg az embereket, hogy nyíljanak ki a szíveik. Tie peniaze, čo tu máme, a to bohatstvo, z tejto zemi nezoberieme nikde. Ezt a vagyont, ami itt van, vagy a pénzt erről a földről nem viszük sehová, segítsünk másokon, és nyugodtan aludjunk, és nyugodtan menjünk el erről a földről, pomáhajme svojim blížnym a rozdávajme to, čo máme a urobme radosť druhým a budeme mať pokojnú dušu, budeme kľudne spávať a pôjdeme kľudne aj z tejto zeme. Prosím vás, kliknite na tlačidlo sledovať a pomáhajme spolu. Kérem szépen, nyomjatok meg a követés gombot, és segítsünk együtt rengeteg emberen. A prosíme aj o zdieľania, kérjük szépen a megosztásokat is. Nad videom nadpise bude aj odkaz, kde si viete tieto tlačivá stiahnuť a potom poslať poštou. Fent a feliratba a videó felett ott lesz a link is, amelyiken keresztül lehúzhassatok ezt a nyomtatvant. Kitölthetitek és elküldhetitek nekünk. Nech vás Pán Boh žehná a sprevádza cestou na tejto zemi, Isten áldjon benneteket, és vezessen úton ezen a földön,
Zanárodca posztavtjaj vi! Ezért a nemzetért aljatok fel ti is!